világosan kimondja ezt, hogy itt ez a szociológiai probléma, a különböző etnikumok, különböző vallások, különböző nyelvi kisebbségek, stb. Együttműködések. És végül a negyedik rész együttélés a Duna völgyében, amelynek megint talán az első fejezete mondja ki azt a problémakört, amelyből bizonyos fokig az etárgyi munkáim születtek, a Dunai Államok Szövetsége ábránd és valóság. Tehát ez ennek a problémakörnek hogy úgy mondjam, historiográfiai áttekintése. Vagy történelmi áttekintése, mondjuk helyesebb így mondani, pláne egy olyan neves és kiemelkedő történész jelenlétében, Ignác barátom, nem merem azt a szót, az egy historiográfus nem vagyok, ezt világosan megmondom, és ezzel gondolom kiveszem a méregfogát sok mindennek, ami nála elhangzik. Na most, én historiográfus nem vagyok, én eszéista vagyok, politikai eszéista vagyok elsősorban, és hát egy olyan politikai eszéista, aki történelmi kérdésekkel is foglalkozik, de csak mint a történelem olvasója, nem a történet írásnak a művelője. Ez nagyon fontos leszögezni, mert különben ugye a műfaji viták elképzelhetők. Szóval én tehát kiaknázom azt, amit én a történetíróktól megtudtam a történelemről. Na most a könyvnek, most úgy gondolom, hogy nem akarom az időt elvenni fölöslegesen, és bátorkodom az utolsó fejezetnek az utolsó bekezdését, amely azonban nem több mint 7 sor, felolvasni, hogy képet adjak arról, hogy tulajdonképpen milyen kérdésre fut ki ez a kötet. A 7 sor, amiből egy felet mindjárt kihagytam, arról szól, hogy a Trianon-szindróma még mindig szívósan tartja magát. Túlhaladása azért volna kívánatos, mert a teljes értékű honpolgárság kivívásának útja nem az elkülönülés fenntartásán át, hanem a jogállamiságból és az európai integrációból fakadó lehetőségek maximális kihasználásán át vezet. A határon túlra került magyaroknak rebus stantibus dolgok magyarása mellett egzisztenciális érdekük a körülöttük kiépülő demokratikus rendszerekre való betakodás. Ezt azért olvastam föl, mert ez kvázi az én rövid hitalásom erről a problémakörről. Tehát nem lehet elkerülni, hogy a határon túli magyarok így vagy úgy ne integrálódjanak abba az országba, abba a nemzetállamba, amelybe a végzetüket végül is elhelyezte. Mert minden egyéb elképzelés az homokra épül, az teljesen lehetetlen. Na jó, hát ez bizonyos fokig ennek a közetnek a végkicsengése, de hát persze ehhez a következtetéshez meglehetősen alaposan és körültekintően végzett töprengések vezettek el engem, és ezeket tartalmazza a szöveg, amely általában visszafogott, sőt azt gondolom, mindig visszafogott, semmiféle polémikus jelleg ezeknek a szövegeknek nincsen, és amelyben igyekeztem azokkal is megértetni a problémát, akik eleve nem hajlandók ezeket a realitásokat tudomásulni. Hát együtt akartam, hogy ne elvegyetek, hogy ilyen hosszan beszéltek. Azt a instrukciót kaptam ma délelőtt a szervezőktől, amikor fölírtam, hogy mégis hogyan képzeljük el konkrétan ezt a ma délután vagy estét, hogy úgy kell viselkednem, mint hogy egy nagyon köri védésen lennénk, ahol én vagyok az opponens, és Kenne Péter pedig a jelölt. Ez ugye eleve egy bizarr
bizony megközelítése a dolgoknak, mert ha egy ilyen szituációban akarnak, fordítva kellene lennie, vagyis hogy én nyújtok egy diszertációt, és Kende Péter elmondja, hogy abban mi a jó, vagy mi a rossz. Én erre nem mernék vállalkozni, pontosabban, ha így lenne a helyzet, azt hiszem mernék rá vállalkozni, de a helyzet az, hogy ennek a kötetnek a általában vett mondani valójával és a konkrét megállapításaival 99%-ban nagyon minimális az, ahol esetleg másképp fogalmaznak. Úgyhogy Kende Péter elmondta azt, hogy ennek az életünk sorozat harmadik kötetének, mert a kettő már megjelent, a harmadik kötetében, aminek a címe is mondja, hogy miről szól, mi a műfaja. Egyetértek vele, ez itt a Silabuszomban, amit ugye fölírtam, nálam szerepel, hogy itt nem egy történeti tanulmányokról van szó, nem egy empirikus adatföltárásról van szó, vagy egy diplomácia történeti munkáról van szó, hanem egy olyan politikai eszélygyűjteményről van szó, amely támaszkodik, amely tudatnak veszi azt az adatbázist, azt az adott halmazt, amit a történészek az elmúlt néhány évtizedben föltártak, és erre az adatbázisra támaszkodva, de arra nem mindig hivatkozva, és mondom nem kifejtve, adja elő mindig a jelenre és a jövőre orientáltan a mondani valóját, akkor is, hogyha ennek a háttere történet. Időtávlatban, és ez fontos tudni, a 18. század vége, 19. század eleje, amit átfognak ezek az eszék, és a vége pedig a rendszerváltás követő évek, vagyis a 20. század vége, a 21. század eleje, 200-250 évnek a története a nemzetiségi problematika aspektusából döntően, lehet mondani a dezintegrálódásnak az aspektusából, és egyúttal az integrálódásnak is az aspektusából. Mit érthetünk ez a dezintegrálódásról előtt? Ha magunk elé képzeljük Közép- és Kelet-Európának, vagy Kelet-Közép-Európának, ahogy Péter nevezi, a térképét a 18. század végén, 19. század legelején, akkor azt látjuk, hogy ez ebben a térségben honos 24-25 nép, nemzet három nagy birodalomba szerveződött. Az oszmán birodalomban, a Habsburg birodalomban és a cári birodalomban. És felette ott van Poroszország. Tehát három politikai egységben szerveződik több mint 20 etnikai csoport. Bárhogyan is definiáljuk ezt egy etnikai csoport. És hogyha ma, vagy az elmúlt években, a 20. század, vagy 21. század elején megnézzük ugyanennek a térségnek a térképét, akkor azt látjuk, hogy a három birodalom helyén van 21 állam. Majdnem mindegyiknek van saját állama már, azoknak, amelyeknek akkor nem volt. És azt hiszem, hogy ez ugye változatosan zajlott le, tehát a Balkánon az oszmán birodalom kiszorulása és a balkáni államok létrejött az egy évszázadot vett igényben, 19. századot. A Habsburg birodalomnak a fölbomlása az első világháború végén kataklizmusszerűen következett be, és tulajdonképpen a második világháború után mintha egy kicsit visszafordult volna a történelem, aztán az első nagy válsághelyzetben az orosz birodalom és a Versailles rendezésnek is a múlt kis országai szintén fölbomlottak. Na most az első nagy kérdés, ami ezekben az eszékben megbúlik, és ha jól interpretálom a Péternek az álláspontját, akkor ezt én is így gondolom, ha rosszul interpretálom, akkor itt egy vita téma, hogy ez a fajta tendencia, vagyis az államfejlődésnek a közép- és kelet-európai tendenciáját, 200-250 éves tendenciáját úgy foglalhatjuk össze, hogy a nagy multietnikus birodalmaktól a kisebb, kulturálisan, nyelvileg homogénebb nemzetállamok irányába megy. Ezt a Péter egy lényegében eléggé föltartóztathatatlan, mint egy törvényszerűen érvényesülő folyamatként fogja föl, és én is így fogom föl. Még akkor is, hogyha mindketten tisztában vagyunk, és mások is tisztában vannak azzal, hogy konkrét politikai szituációk ezt a folyamatot késleltethették,